Sziasztok! Ez itt az új Samsung Galaxy Tab S9 FE, a népszerű FE széria új, most megjelent modellje, az S7 FE utódja. Ez gyakorlatilag egy Tab S9 csúcs tablet külsejébe bújt, zászlóshajó funkciókkal ellátott tablet, gondolok itt például a DeX-re, de gyengébb hardware-rel és egy mindenki számára elérhetőbb, olcsóbb árcímkével. Ráadásul október 31-ig megrendelve még egy Galaxy Buds FE aktív zajkioltásos fülest is adnak mellé ajándékba. Én Renátó vagyok, és ebben a videóban megmutatom, hogy hogyan sikerült az S9 FE. Kezdjünk! Nézzük a kicsomagolást. Egy ilyen vékonyka dobozban érkezik a táblagép. A tablet alatt egyből ott van egy érintőtoll, ami szerintem igencsak pozitív, piros pont a Samsungnak, ráadásul figyelnek a részletekre, a toll színe minden esetben megegyezik a táblagépével. Van még a csomagban egy USB-C kábel is a töltéshez, valamint némi papírmunka, illetve szimtű, ami két okból is hasznos lesz. Van ugyanis microSD bővítési lehetőség, valamint van 5G-s SIM-kártyás változat is. Töltőadapter viszont nincsen, azt külön kell beszerezni. Nos, nézzük magát az eszközt. Én ebben a menta színben kaptam, de nagyon halvány menta, a kamerán keresztül lehet, hogy egyébként szürkének látjátok majd. Ezen a színen kívül van ezüst, valamint szürke színű is, méretben pedig van ez a kisebb, sima S9 FE 10,9 hüvelykes képátlóval, és van egy S9 FE Plus is, ami pedig 12,4 hüvelykes képátlóval rendelkezik, illetve ahogy előbb említettem, mindegyik kapható csak Wi-Fi-s, illetve 5G-s változatban is. Nos, szóval vissza a sima Wi-Fi-s S9 FE-re. Alumínium unibody háza van, szép mat föllettel, nagyon kellemes az anyaghasználata, a tapintás, valamint értelemszerűen az összeszerelés is kiváló, ezen a téren abszolút prémium hatást kelt. A rövidebb oldalakat megnézve láthatjuk, hogy mind a két oldalon van hangszóró, tehát sztereó hangzást kapunk, amit az AKG tökéletesített. Az egyik rövid oldalon van még egy USB-C port is, a másik oldalon pedig microSD per SIM-kártya tartó fiók. A hosszanti oldalon pedig van egy 3 portos csatlakozó a billentyűzetes tokokhoz, míg a másik oldalon a hangerőgombok és a lezárógomb található meg. A hátlapon van egy hátlapból kiemelkedő kamera is, ennek a dizájnja illik az új Galaxy mobilok dizájnvonalához, ez itt egyébként egy 8 megapixeles darab. Kialakítását azt egyébként nagyon eltalálták, ugyanis hiába emelkedik ki a hátlapból, egyáltalán nem billeg a gép, hogyha az asztalra rakjuk. Érdekesség még, hogy tablet létére IP68 vízállósággal rendelkezik, szóval aki mondjuk kádban nézne rajta filmet és véletlenül belállíti, akkor nem kell attól tartania, hogy elázik a gépe, ez egy elég egyedi tulajdonság a táblagépeknél. Nos, menjünk bele a részletekbe. Kezdjük a bekapcsoló gombbal. Ebben egy újranyomatolvasó van integrálva, ami gyors, pontos, könnyű használni, ezen kívül egyébként még 2D-s arcfelismeréssel is lehet védeni a gépet. Ergonómia szempontjából viszont nekem legalábbis nem tetszik a gomb kialakítása, hogyha megnézitek, ellentétben a hangerő gombokkal ez a gomb nem lóg ki a készülékből, majdhogy nem síkban van vele, úgyhogy emiatt egy csomószor keresgélnem kellett a gombot, egyszerűen nem találtam meg elsőre. A mellékelt S Pen az passzív, tehát nem kell neki töltés, viszont mágneses, és a tablet hátlapján, valamint a hosszanti oldalakon is van olyan felület, ahová fel lehet csatlakoztatni, és lehet ott tárolni. Nézzük meg a kijelzőt. A kijelző körüli káva vastagsága minden oldalon egyforma, a panel pedig HDR10 képes IPS LCD, most már 90 Hz-es képfrissítéssel, így a görgetések simák, az animációk szép folytonosak. A felbontását tekintve 249 ppi-s pixelsűrűsége van, ami egészen éles képet ad, bár egy kicsit elmaradt például a Xiaomi Pad 6 vagy a 10. generációs iPad felbontásától. Hogyha nagyon közelről nézzük, akkor azért látunk pixeleket az ikonok körül, de egyébként éles, szép képe van. A fényerő bőségesen elegendő, 720 nites maximum, beltéri használatra világos környezetben is bőven jól leolvasható. Kijelző
megjelenő színek, a kontraszt elég jók, a filmek, a videók jól néznek ki rajta a HDR10-nek köszönhetően, a 90 Hz miatt pedig tényleg nagyon folytonos az egész gép használata. Elégedett vagyok a kijelzővel, abszolút jó élményt ad. Természetesen egy tanúsítvány is van, tehát a HD streamelés is adott, tényleg korrekt panel és az S7 FE-hez képest sok mindenben fejlődött. De azt azért megjegyezném, hogy a középkategóriában vannak nagyobb felbontású, jobb képfrissítésű és színmélységű panelek is a piacon a konkurens márkáknál, viszont hogyha nem rakjuk ezeket egymás mellé, akkor ez is tökéletesen jó, szerintem nem lesz hiányérzeted. A zene, illetve a mozi élmény ugye a hangszórókkal teljes, a sztereó hangzás Dolby Atmos képes, jól szól, hangos, kellemes minden tartományban, ugyan nem ez a leghangosabb, de tényleg szépen szól. Nézzük a hardvert. Exynos 1380-as chipset került bele, ami az A54 mobil szériában is van, szóval a benne levő erő középkategóriás. Tárhely méretből itthon csak 128 GB-s változatot kínál a Samsung hivatalosan, a sima S9 FE esetén 6, a Plus modell esetén 8 GB RAM-mal, illetve további virtuális RAM hozzáadható a tárhelyből. A tárhely UFS technológiájú, de nem lehet pontosan tudni, hogy melyik, illetve bővíthető microSD kártyával akár 1 TB-ig, szóval tárhely gondok nem lesznek. Nézzük a nyers teljesítményt, a benchmarkokat. Mind a CPU, mind a GPU teljesítmények középkategóriás, ez látszik a számokból. A stresszteszten pedig végig maximális szintet tudja hozni, eközben nem is melegszik nagyon, csak egy kicsikét langyosodik a rendszerchip körül itt ezen a területen. Az erő bőven elég a tablet oprendszerének megfelelő futtatásához, valamint alkalomattán akár játékokkal is simán megbirkózik, például az Asphalt 9 szépen fut rajta. A rendszert azt simán viszi, akár képszerkesztő alkalmazásokat is lehet neki adni gond nélkül, de azért, hogyha sok minden megy egyszerre, érezni rajta, hogy ez nem egy felső kategóriás gép, mindent megold akadásmentesen, de egy kicsit komótosabban. Ez a hardware azért jó előrelépés az S7 FE-hez képest. Nyers erőben ettől függetlenül ugye ugyanaz a helyzet, mint a kijelzőnél, hogy ebben az árkategóriában kapni ennél erősebb hardware-t is, Xiaomi, OnePlus vagy az Apple-ről nem is beszélve, de ami most jön, abban a Samsung táblagépek utcahosszal legjobbak, és a hardware erejét bőven ellensúlyozzák, ez pedig nem más, mint a szoftver. Jelenleg One UI 5.1.1 fut rajta Android 13 alapokon, a szokásos Samsung tablet funkciókkal, itt minden megvan, ami a jóval drágább S9-ben is. Rengeteg Samsung-féle beállítási lehetőség, személyre-szabási lehetőség, színpaletták, elrendezések, van rengetegféle widget opció, illetve ezek a záróképernyőre is kipakolhatók. Van külön dokkolt nézet is, hogyha töltőre van dugva a táblagép, természetesen ez is konfigurálható. Van alsó docksáv is, ami az appok indítását, illetve a multitaskingot megkönnyíti. Itt az alap appok mellett a 4 legutóbb használt alkalmazás is jelen lehet. Ha már multitasking, egy csomó elrendezés van, ezek nagyon egyszerűen méretezhetők, tologathatók, egymásra pakolhatók, és egyszerre jó sok alkalmazást tud kezelni egy képernyőn, ami tényleg nagyon király. Ráadásul erre jön rá még a DeX is, ami az S9 FE-nél is elérhető, ami gyakorlatilag a Samsung asztali nézete, így akár önmagában, vagy akár monitoron, tévén, kvázi számítógép funkciókkal használható a táblagép, hát ez még mindig egy olyan dolog, ami nincsen máshol. Windowshoz hasonló a felület, és van minden billentyűzet és egér támogatás is. Van persze szokásos Samsung Knox és McAfee eszközvédelem is. A mellékelt érintőtoll használata is pofon egyszerű, és nagyon pontos, jó a használati érzete, abszolút király, de ugye ez az alap passzív fajta, tehát nincsen nyomásérzékelés és nem kell tölteni sem, de az S Pen Pro-val is kompatibilis a gép. Rengeteg funkciója van az S Pennek, ezen végig tud vezetni a táblagép. Hogyha gyerek használná, Kids Space is beállítható rajta, tehát tényleg nagyon teljes ez a rendszer. A szoftver támogatása is hosszú, 4 év OS és 5 év biztonsági frissítéseket ad mellé a Samsung, ami nagyon-nagyon értékelendő.
A szoftveres rész az csillagos 5-ös, androidos vonalon ez a legjobb, ebben nagyon top a készülék és nagyon jól, egyszerűen használhatóvá teszi a táblagépet, rengeteg hasznos funkcióval és személyre szabási lehetőséggel. Adatkommunikáció terén, ami említésre méltó, hogy van Wi-Fi 6, de nincsen NFC és GPS sem. Ez egy érdekesség, mert ugyanis a Samsung oldalán a specifikációkban azt írja, hogy van GPS, de ebben a Wi-Fi-s modellben már pedig nincsen, szóval vélhetően csak az 5G-s változatban van GPS. Az 5G-s modellnél pedig eSIM lehetőség is van. Üzemidő terén egy 8000 mAh-órás telep gondoskodik az áramellátásról. Tablet esetén elég nehéz üzemidőt meghatározni, mert használati módtól függ, valakinél egy napot bír, aki egész nap filmet néz és dolgozik rajta, valakinél meg heteket is elmegy, hogyha csak néha nyúl hozzá. Én úgy tapasztaltam, hogy egy ilyen átlagos napi 2-3 órás használattal körülbelül 3 napot bír ki egy töltéssel. Teszt gyanánt Netflixet kezdtem el nézni rajta 2 órán keresztül félig felhúzott kijelzőfényerővel, így 15%-ot csökkent a töltöttség, szóval így nézni filmet körülbelül 13 órán át lehet, de tényleg nagyon fényes ez a panel, így ennél kisebb fényerőn fogod használni, szóval effektíve jóval tovább bírja majd. A töltés is érdekes és ellentmondásos. A specifikációkban sehol sem írják, de jó néhány külföldi teszt 45 wattos szupergyors töltést említ, de megnéztem és nem annyi, ez fals info. A maximum töltés 15 watt volt nálam 60 wattos töltővel, de átlagban inkább ilyen 10 watt körül töltődött, legalábbis az Antutu szerint. A Samsung oldalán van egy sejtelmes leírás arról, hogy a 15 wattos gyors töltés csak akkor érhető el, hogyha a kijelző ki van kapcsolva, és a töltöttség eléri a 30%-ot, tehát biztosan nem 45 watt, hogyha a csillagozott rész is 15-ről beszél. Úgyhogy az a gyors töltés az inkább csak 15 watt, és nem gyors, cserébe jó lassú, a teljes feltöltés körülbelül 3 órát vesz igénybe, 30 perc alatt pedig 20%-ot lehetett beletenni. Kamerákról sokat nem beszélnék, a hátlapja egy 8 megapixeles és autofókuszos darab, de én nem hiszem, hogy ezt bárki fotózásra vagy videózásra használná, egyébként 1080p 30 képkockás videófelvételre képes. Szerintem egy táblagépben a hátlapi kamera a dokumentumok szkennelésére jó főleg, arra pedig tökéletes. A selfie kamera viszont annál érdekesebb, ez a hosszanti oldalon van és 12 megapixeles felbontása van, ez tud 4K 30 képkockát is felvenni. Ezt már biztos, hogy gyakrabban fogja használni a táblagép tulajdonosa, például videócsetelésre, videokonferenciára, így ezt én is megnéztem, hogy mit tud. Nos, ilyen felvételre és hangra képes az S9 FE táblagép, szerintem ez teljesen jó bármilyen videócsetelésre vagy videokonferenciára. Mivel Samsung táblagépről van szó, így gyári kiegészítők garmadája elérhető mellé, például Smartbook covert, többféle billentyűzetes tokot, aktív S-Pen-t, kijelzővédőt is lehet vásárolni, szóval tényleg van minden. Most nézzük az árazást. Az S9 FE így érintőtollal hivatalosan 210 000 forint listáron, az 5G-s változat pedig 250 000. A nagyobb plusz változat 280 000, míg 330 000-et kérnek az 5G-s verzióért. Október 31-ig rendelve a Samsung mellé dob még egy 40 000 forint értékű Galaxy Buds FE fülhallgatót is ajándékba. Konkurens, megmondom őszintén, nem nagyon van az új androidos táblagépek között. A Xiaomi Pad 6 erősebb és jobb a kijelzője is, valamint olcsóbb is, ám ott pluszban kell venni érintőtollat és nincsen SIM-kártyás variáns, valamint szoftveresen a Samsung sokkal többre képes. Ami inkább konkurens, az is házon belül van, a Tab S8, ami ugye a korábbi csúcsmodell, már csak egy kicsit drágább, mint az S9 FE, ellenben kijelzőben és erőben is jóval többet nyújt, igaz régebbi, tehát a szoftveres támogatása meg rövidebb lesz. Egy pekje van ennek az újdonságnak, hogy most október 17-én csökkentette az Apple az iPad-ek árait a jobb forint-dollár árfolyam miatt. Az iPad 10. generációja 260 000 helyett 200 000 lett, azaz olcsóbb ennél, és azért a DeX-et leszámítva az minden téren többet nyújt, igaz, az nem Androidot futtat.
Szerintem egészen jól sikerült az S9 FE, az előtthöz, az S7 FE-hez képest rengeteget fejlődött a Core elvárásai szerint, az ajándék fülessel pedig egészen jó ajánlat, és főleg akkor, hogyha a szoftveres funkciók fontosak a számodra, hogyha ki tudod használni a Samsung Super Multitasking funkcióit, valamint ne talántán a DeX-et. Hogyha ezek számodra nem érdekesek annyira, akkor azért vannak más alternatívák is a piacon. Ez egy jó készülék lett egy elfogadható áron, bár később nyilván majd csökken még az ára, de jár a piros pont a Samsungnak a tabletért, a fekete pont pedig a hazai marketingeseiknek, azért, mert ezt a készüléket megint nem a Samsung Magyarországtól kaptam. Ti mit gondoltok az újdonságról? Vennétek ilyen tabletet? Beszéljük meg a komment szekcióban. Köszönöm szépen, hogyha végignéztétek a videót, hogyha tetszett, akkor kérlek dobjatok rá egy lájkot, illetve iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekel a tech. Köszönöm szépen még egyszer is, sziasztok!